Az eutanázia egy borzasztóan nehéz kérdés, és azt gondolom, hogy mindenki, aki állatot tart, egyszerre jön az a pont, amikor erről gondolkodni kell, vagy sajnos lehet, hogy döntést kell hozni. Ez egy kényes témakör, és én azt gondolom, hogy első körben, amit le kell szögezni, az, hogy szerintem nem szerencsés párhuzamot vonni az emberi eutanázia és a kisállatok eutanáziája között. Azért kell erről beszélnünk, mert elég sok tulajdonosban fölmerül. Nyilván nem tisztem, hogy erről beszéljek, de alapvetően ugye egy kedvelésből tartott állat esetében ott Isten igazából az mindig az embereknek a döntése, hogy azzal az állattal mi történik. Ő ugye ilyen szempontból cselekvőképtelen, ő nem tudja, hogy fölötte hogyan döntünk. A legsúlyosabb döntést akkor hoztuk meg, amikor magunkhoz vettük. És ezzel a felelősséget fölvállaltuk, hogy az élete során bármi történik, akár egészségügyi szempontból, a további döntéseket is nekünk kell meghoznunk. Tehát ebben ilyen etikai, meg vallási megfontolásoknak szerintem nincsen helye. Ezen túl pedig azt gondolom, hogy három olyan pont van, ami alapján Isten igazából az ezzel kapcsolatos döntéseket meg kell hozni. Az egyik az, hogy azt tudnunk kell, hogy a tengeri malacok és legtöbb esetben a rágcsálók, illetve számos zsákmányállat esetében a tünetrejtő tulajdonság az az ő evolúciós stratégiájuknak és a túlélésüknek az egyik záloga. Ez a gyakorlatban azt jelenti, hogy ezek az állatok az utolsó pillanatban próbálnak egészségesebbnek látszani, mint amilyenek valójában, de azért, hogy egy csapatban ne tűnjenek gyengének, és ezért ne váljanak a ragadozók áldozatává. Ami a gyakorlatban azt jelenti, hogy egy tengeri malac általában valamivel, vagy hát sok esetben lényegesen rosszabbul van, mint ami ennek mutatja magát. Ezt mindenképpen számításba kell vennünk, hogyha megpróbáljuk ugye az általános állapotát megítélni, vagy arról beszélgetünk, hogy az állat az valójában szenvede, vagy megfelelő az életminősége. A másik nagyon fontos kérdés az, hogy azt gondolom, hogy állatorvos és tulajdonos között a bizalomnak a legmagasabb szintje az, amikor föl kell tenni azt a kérdést, hogy humánusabb egy állatot elaltatni, vagy pedig folytatni a kezelését. Alapvetően senki nem szeret eutanáziát csinálni. Tehát, hogyha az állatorvos azt javasolja, hogy lehet, hogy ebben a helyzetben már nincs segítség, és sajnos erről is beszélnünk kell, akkor alapvetően azért ennek valószínűleg nyomós oka van. Nyilvánvalóan ezek a tulajdonos döntései, de hogyha már eutanáziáról beszélünk, akkor ott sok esetben ugye nem lesz helyette olyan más kezelés, ami mondjuk igazából jó eséllyel kecsegtet. Persze ez is különböző mondjuk egy akut vagy egy krónikus betegség esetében, tehát nem lehet általánosítani, de azt kell, hogy mondjam, hogy állatorvos és tulajdonos akkor tud együtt működni, hogyha megvan köztük a bizalom, és hogyha az állatorvos megkapja ezt a bizalmat, akkor az eutanáziát értelemszerűen csak akkor fogja javasolni, hogyha ezt valóban úgy gondolja, hogy lehet, hogy a jobb megoldás, és akkor ezt kéretik azért komolyan venni. Tehát nagyon sok tulajdonosban úgy érzem, hogy amikor az eutanáziát elve elutasítja, akkor tulajdonképpen nem az a mozgató rugója ennek, hogy az állat valójában milyen állapotban van, hanem hogy Isten igazából ők úgy érzik, hogy nem tettek meg mindent. Ők úgy érzik, hogy például mondjuk nem tudnak úgy a gyerekük szemébe nézni, hogy ők nem a kezelést választották, hanem az elaltatást. De azt gondolom, hogy ezeket őszintén meg kell próbálni megbeszélni az állatorvossal, mert Isten igazából ez nem az állat állapotáról szól, hanem a tulajdonos lelkéről. És ez két különböző dolog. Az állatorvosnak ebben a fő feladata az, hogy az állatnak az állapotára koncentráljon, és Isten igazából azt védje. Ez megint csak egy másik szempont, de nyilván arról is beszélni kell, hogy sok esetben az állatorvos is kellemetlen helyzetben kerül mondjuk egy ilyen szituációban, hiszen sok esetben nem tudunk igazából más alternatívát, vagy szenvedésmentes további életet biztosítani, és felajánlani annak az állatnak. Tehát tulajdonképpen azt gondolom, hogy az őszinte kommunikáció ebben az esetben nagyon-nagyon fontos. A harmadik szempont, amiről pedig beszélnék ezzel kapcsolatban, az, hogy a tulajdonos mikor tud megfelelő döntést hozni.
nem tud ebben a tulajdonos jó döntést hozni, mert mindig benne marad az emberben, hogy mi lett volna, ha egy másik döntést hoz. De Isten igazából a kedvelésből tartott állatok tartásának én azt gondolom, hogy az a lényege, hogy ez egy örömteli dolog legyen a tulajdonos és az állat számára is. Ezeket az állatokat valamilyen szinten mi belekényszerítettük abba a helyzetbe, hogy velünk élnek. De ez akkor működik jól, hogyha a tulajdonos szeretetet kap az állattól, azért, mert ő mindent megtesz azért, hogy az állat az adott körülmények között jól érezze magát. Hogyha ez a szituáció kezd elromlani bármelyik oldalról, akkor Isten igazából a kedvelésből tartott állattartás az értelmét veszti. Gondolok ez alatt arra, hogy például nagyon sokszor egy krónikus betegség kezelésénél hiába lehet mondjuk az állatot gyakorlatilag életben tartani, egy idő után az lesz a szituáció, hogy a tulajdonos minden nap mondjuk úgy fog hazamenni, hogy már a körmét rágja, hogy vajon a szegény tengeri malaca még éle. A tengeri malac egyre inkább azt fogja látni a tulajdonostól, hogyha a tulajdonos megjelenik, akkor most akkor gyógyszert fog kapni, most kényszeretetés lesz. Most nem akkor lesz kivéve, amikor szerették és játszhatott, hanem azért lesz kivéve, mert bele kell diktálni valamit, amit nem szeret. Azt fogja érezni, hogy már megint berakják a hordozóba, ami azt jelenti, hogy az állatorvoshoz kell menni. És egy idő után az lesz, hogy tulajdonképpen kötelességtudatból úgy élnek együtt, hogy Isten igazából az már se az állatnak, se a tulajdonosnak nem jó, mert egyre inkább csak reszketnek egymástól, most kis túlzással mondva. És azt gondolom, hogy ez az a pont, amikor el kell azon gondolkodni, hogy nem jó ez már egyiküknek sem. És ez minden állat és minden tulajdonos esetében más. Tehát, ahogy mondtam, nem lehet jó döntés hozni, és nincsen aranyszabály, de addig van értelme egy állatot kezelni, én azt gondolom, ami reális esély van vagy a gyógyulására, vagy egy elfogadható életminőség fenntartására. Ebben bízunk az állatorvosban, hogy megfelelően, ha nem is tud tanácsot adni, de mondjuk tudja vezetni a gondolkodásunkat, hogy milyen döntést hozzunk. És lássuk magunk előtt az állattartásnak az értelmét, hogy ez mind számunkra, mind a kedvencünk számára örömet szerezzen. Ez valóban egy nagyon nehéz kérdés, ugye ennek van egy objektív oldala, és van egy teljesen szubjektív, emocionális oldala. Én azt gondolom, hogy mindig az állatnak az érdekét kell első szempontként kezelni. Önmagában ma már az időskor ezeknél a fajoknál az lényegében nem jelenti azt, hogy el kell tőle búcsúznunk. Tehát rettenetesen sok olyan preventív, diagnosztikai és kezelési technika van, amivel kinyújthatjuk az ő komfortos életidejüket. Tehát nagyon fontos szó az, hogy ez komfortos legyen, mert nyilván nem pusztán az a célunk, hogy minél tovább éljen egy tengeri malac, hanem hogy minél tovább jól éljen. Hogyha nyilván előáll egy olyan helyzet, ez szinte kortól függetlenül, hogy van egy igazoltan gyógyíthatatlan betegség, ami olyan mértékben rontja az állatnak a hétköznapi életminőségét, hogy az élete az döntő többségében szenvedésben áll, akkor a gazdi azzal tud segíteni, hogyha segít méltó körülmények között elmenni ennek az állatnak. A halál az sokszor nem olyan kegyes a természetben, mint ahogy azt mi szeretnénk, vagy ahogy egy film alapján elképzeljük. Az eutanázia, mint olyan, ez egy abszolút indokolt szituáció, egy gyógyíthatatlan, komoly diszkomforttal járó megbetegedésnél. Azt az egy dolgot kell nagyon kihangsúlyoznom, hogy sokszor felmerül az eutanázia kérdésköre pusztán az időskorra való hivatkozása. Tehát egy gyengébb mozgásképességű, egy rosszabb vázizom minőségű állat, az adott esetben nagyon jól karbantartható, nyilván alkalmazkodnunk kell a környezetének a berendezésével, a takarmányozásával, segíteni kell a diagnosztikával azt megvilágítani, hogy milyen olyan háttérprobléma, amit még tudunk kezelni. Hogyha ezek a diagnosztikai lépések során bebizonyosodik, hogy nem tudunk már neki segíteni komfortos életet élni, akkor én azt gondolom, hogy az eutanázia lehetősége az egy kegy a mi szakmánkban. Tehát szemben mondjuk a humán vonalhoz, ahol ugye más megközelítésben vagyunk. Viszont óvaintek mindenkit attól, hogy pusztán például a korra hivatkozva döntsünk úgy, hogy ő már kevesebbet mozog, adott esetben nehezebben ugrik, tehát ezek
nem eutanáziai indikációk. Tehát, hogy akkor éljünk ezzel a lehetőséggel, és akkor azt gondolom, hogy mindenkinek picit kötelessége is gazdiként elsősorban az állatot figyelembe venni, és nem önmagát és az önmaga kötődését, viszont akkor élni kell a lehetőséggel, ha deklaráltan tudjuk, hogy már csak a szenvedését nyújtjuk el. Tehát erre nyilván vannak nagyon-nagyon karakteres példák, tehát egy erősen nehezített légzéses, tüdőtumoros állatnál a tudomány jelenlegi állása szerint korlátozottak azok a lehetőségek, amivel élni tudunk, hogy ő komfortos életet éljen. Ezek az esetek nem gyógyulnak meg. Hogyha ez beigazolásra nyer, akkor ugye nyilván itt van az a szituáció, amikor a gazdi részéről az egy teljesen elfogadható és korrekt döntés, hogy ő szeretne méltó körülmények közötti elmenetelt biztosítani a malacának. Nyilván van még millió egy olyan betegség, amit most felsorolhatnék, talán ez a legklasszikusabb példa. Nagyon fontos, hogy tudjuk, hogy mivel állunk szembe, ehhez kellenek ugye a diagnosztikai lépcsők, hogyha valami megoldható, törekedjünk a megoldására, és mindig az állat legyen a fókuszban, hogy neki mi a jó.